Hát sziasztok! Épp nézegettünk YouTube-on videókat, és találtunk egy olyat, hogy smink kihívás. Az azt jelenti, hogy húzni kell egy sapkából cetliket, amire rá vannak írva fura sminkek. Hát és azt kéne elkészíteni. Hát akkor kezdjük a sapka. Te húzol, én csinálom. Összenőtt szemöldök. Na ez lesz. Csodálódós. Inkább rajzold meg te. Gyere. Jó. Hát. Mit jön? Ballár. De csúnya. Jöhet a másik. Rajzolj szemüveget magadnak. Akkor ezt most megrajzoljuk. Eddig a telefont fogod te. Csak ott az ablak. Szóval. Ez olyan parti szemüveges lesz. Na jó van azért. A buliba nem kell majd így elmenni. Ókula. Na? Zsír. Moje. Zsír lesz. Oké. Hát moly. Jaj, elbasztam a rúst. Jöhet a következő. Nem már meg. Günther Bajó. Kedvenc. Ja. Meg kell mondani. Én nekem? Azután hívva. Elég van annyira. Következő. Bohóc rúd. De... Aztán. Nem úgy jön. Tudom így. Hát eddig utáltam a bohócokat. Ezután sem fogom őket szeretni. Hát ne csúnya! Hú, de rendesen akkor húzd meg. Lent itt alul, csíknál. Következő. Hitler Bajó. Ez már nem fér oda. Már jó. De azért megrajzolom. Kuka. Látszik, nem? Kalóz szemfedő. Kalóz szemfedő. Azt is húzsam. Jaha. Vagy nem tudom, mivel kéne. Csináljuk szemfestékkel. Higannyal. Szerintem is higannyal csináljuk. Csináljuk szemfestékkel. Jój. Ilyet még életemben nem csináltam. Úgyhogy nagyon szép leszek. Fut a kamerát. Kertütör. Jó, de csúnya ez a rúzs. Inkább rúzsat csináljuk.
Milyen szép lesz lemosni. Kész. Kalóz szemfedő. Mój. De, ez... Róla Következő van még? Na persze, miért lenne? Ír a szemöldök fölé valami aranyosat. Na, akkor írj a szemöldökön felé valami cukit. Szép összenőtt szemöldökön felé. Ezt se sűrűn fogták kezembe. Mit ér oda? Na? Csillámfaszláma. Csillámfaszláma. De nem, de látszott a szemöldököd, úgy nem látszik. Miért szép? Kis nyílta. Következő? Nincs. Hát akkor ennyi lett volna ez a szép smink. Szerintem ezt utcára, buliba simán bevállalhatjátok, mert nagyon alkalmas. És hát remélem tetszett a videó. Kis unaloműzőnek elment. Ja, hát ennyi lett volna. Béke.